Mindig kell. Gyere, Jancsi! A két unnyával, apa! Gyere le! Gyere le! Elrejtettek annyira! Mindig kell! Gyere, ide! Mindig kell! Gyere, ne mondom! Hogy elmúlik? Mondjál valamit! Na mi van már valami? Mi van? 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 Szólj hozzá! Give me többet elmár! Pöcsi! Jobb meg a kancsódat, Pöcsi! Ne, pizza! Mi van, te puszi? Ne miadjál meg! Hallod? Szégyellős, hát hogy akarsz itt bekerülni a hollywoodi filmfesztiválba, bazd meg! Sehogy! Viccel a pucsát, gyere ide, bazd meg! Itt a Hollywood! Ez a pittyők Hollywood, gyere ide! De nem megy! Én megvan! Ez a két kosztriga! Milyen zsákod van, apám? Kosztriga van, gyere ide, Afrikám! Vegyed! Le leszel szoppa!